Welcome to Hungary at Dráván race. Parking place? Very good. Markacio, registracio. Registracio. Lijepo to zvuči. Evo, da vidimo malo kako to izgleda. Ono smo već vidjeli, naša ruta. Da. Malo prijava. 21 km koji sam ja fel maraton. Taj sam. No problem. Hello. Miša Nicinger, Croatia. Miša Nicinger. Yes, taj sam. Potpiši se. Nemamo slovo š. Volonteri su vrijedni, radni. Okay. Joj, krasno. Nemam slovo š, ali nema veze, sugar. Ok, no problem. Sudionik. Wow. Köszönöm. Hvala, thank you. Tako, evo kako to izgleda lijepo. Dolazi ekipa. Sa svih strana, bit će to jedna prava utrkica. Tu su i planinari, s obzirom da je ovo biciklistička ruta, kombinacija trčanje, kratka i duga staza, bicikl i planinari. Jako lijepo zamišljeno. Ajmo na brzinu startni paket. Tu. Znači, startni broj personaliziran. Nažalost, nemaju slovo š, ja nisam znao da nemaju UTF-8. Malo propagandnog materijala, kao i uvijek. Znači, izotonični napitak sportski i energetska čokoladica. Papirnata vrećica, naravno, to bi bilo to. Jako lijepo. Vedra. Biciklističke utrke. Djeca, odrasli, jako lijepo. Moram priznati su ovo kolege iz Mađarske jako dobro zamislile, a i Mađarice su mnogo lijepe, pogledajte. Hello, hello. Vole trčati ko i mi. Čudni su planinari. Moram priznati da mi se sviđa. Biće tu dosta biciklista. Da mi je sa svima malo biti, ali nemoguće je. Idem vidjeti malo tamo sadržaje dok ne dođe bus. Jedna krasna riba, baš je lijepa, neka drvena štuka, mnogo je dobra, sviđa mi se. Ovo bi moglo biti neki som, baš je cool. A ovo su svakako šarani, recimo. Nije da sam baš neki poznavatelj, ali eto, trudimo se. Planinari su upravo startali. I to onako ozbiljno sa startnim brojevima, odbrojavanjem, sve po redu. Nemaš vjerovati. Oni će malo hodati. A mi ćemo ovdje doći u cilj.
S obzirom da krećemo sa druge lokacije, da, čipovi, mjerenje vremena, sve je tu. Koliko? Voditelj programa. A rajtos Dráván indul, ezért oda a szervezők titeket el fognak szállítani, és szemléletőleg én... Ovo je lijepo za vidjeti, stav, osoblje. A u slučaju problema, tu je i ambulans, hitna pomoć. Tako da sve imamo, jedna prava, ozbiljna utrka. Naš prevoz do starta. Az azt mondja nekem, hogy majd legközelebb jövőre, ez a szervezőknek egy üzenet, hogy jövőre is kellene ilyen futást szervezni, illetve versenyt. Klasika. Malo da snimka. Hi. Are you here? Yes. Nice. Please. Teshik. How are you? Same weekend or only 1 week later? Yes, I know. And in one moment you have in the tunnel? Smile. Očano. Drava zvolc, još malo na startamo. Eto nas u Drava zvolcu. Još malo. Za 10 minuta ćemo krenuti da se slikamo sa njihovim ukrasima jesenskim. Da. Vidi ga kakvi je sladak. Ovaj frajer. Naprijed. Dobili smo mačuhice. Imamo smajčeka. Smile, tužna školica. Ovo ne znam kako se igra, ali to nije ni bitno. Bitno se nešto događa. Ovo je baš lijepo. To su već i navijači. Festival sporta. Da. Hello. What is your name? I am Miša from Croatia. What is your name? Andreas. Nice to meet you, Andreas. Ciao. Thank you. Köszönöm. Hello, Miša, Croatia. Hello. Köszönöm. Thank you for free registration. Thank you very much. It's beautiful place and race, I believe. Thank you. Also from Croatia. Vedran Jelena. Menetrend szerint 45-kor fog indulni a rajt, úgyhogy aki még szeretne, most dobál, mert még van egy 5 perc, és utána indul a rajt.
Samo da se fotkam s organizatorom. Kruno otišao. Da se ne. Jebote. Pa ima tu još trkača iz Hrvatske. Da. Došli su i neki... I došli su i neki mnogo... Ja sam mislio da je ovaj iz Hrvatske, ali on je... Di ste ga našli? Iz Hrvatske. A još uvijek si iz Hrvatske? Ježić. Matko Stanković. Pa ti si mali sve zgodniji. Da nisi rod sa ovim vedranom. Da. Eto, ima i preko nekoliko trkača iz Hrvatske. Kreće se za 5 minuta. Nagy tisztelettel és szeretettel köszöntök a Dráván. Nagy tisztelettel és szeretettel köszöntök a Dráván. Nagy tisztelettel és szeretettel köszöntök a Dráván. Mindenkit, a szervezők. Az első át a Dráván félmaraton, futótéren, futó, gyalogoló és kerékpáros teljes távon. Ez a félmaratoni táv, ahol most vagyunk, a félmaratoni táv rajtja, tehát Szabolcson. Pontosan 10 óra 45 perckor kellene elrajtolnunk innen. A szervezőtől kapunk majd rajtengedélyt, Trócsányi Balázs a főszervező képviseletében, ő fogja túloldalára, amikor is rá lehet térni majd a Fekete-víz gátjára, és onnan pedig tök egyértelmű jelölésekkel vissza a szaporcai versenyközpontba. Tehát az ős Dráva látogató központban várunk mindenkit, a célban nagy szeretettel, 21 km tehát a táv. 1979. január 1 a vízválasztó. Ekipa za half maraton. Aki ezelőtt született az egyik korosztályban tartozik, Feldmaraton. a másikban. Tehát összesen 300 fő nevezett az összes távokra, úgyhogy ebből vagytok most itt 71-en, és nem sokára el is fogunk rajtolni. 1 percen belül indulhat tehát a rajt. Mondom is a Duna Nemzeti Park nevében is. Élvezzétek minden lépését ennek a távnak. Ez egy nagyon csodás útvonalon haladó félmaraton, különleges. Ugye átmentek egy másik országba, még sincs határátkelés. Nem sokára, amint megkaptuk a rajtengedélyt a szervezőktől. Da ih snimim dok su još cijeli ovako. Ne. Vannak köztünk 71 főben, ugye nem csak magyarok vannak, hanem vannak horvát futóbarátaink is. Ugye a rendezvény célja nem csak a futás népszerűsítése, illetve a Duna-Dráva Nemzeti Park védett területének. Úgyhogy én és a szervezők is örülnek neki, hogy közel 100-an itt vagytok most ebben a rajtban. Én úgy látom, hogy fölkészült majdnem mindenki, és tényleg csak az engedélyt várjuk arra, ugyanis összeköttetésben vagyunk a versenyközponttal, hogy az időmérés is, és az engedélyek is, a fölvezetés is minden a lehető legnagyobb rendben. Saját hangomat hallom, 4, 3, 2, 1! Hajrá! Hajrá! Jó! Svaka čast ovim Mađaricama, ali ove Hrvatice što su dobro. Ata Drava. Krasna biciklistička staza. Nice bike road. Not nice, perfect.
Run. Kilometru, ovo je okrepa koja će nas dočekati nazad. Sad idemo na meku granicu. Ništa od moje petice. Nekad strah i trepet. Granični prelaz Dráván s Bolc. Hvala Bogu da smo u Europskoj uniji, da toga više nema. Hello, give me 5. Ovako, ovako. To, kad se ne, thank you. Hvala. Drava river. Rijeka Drava je moćna, mirna, tiha. Evo i biciklista. Da snimimo sve. Let's go! Le a kalappal, még erre is van erőd, hogy vigye. Let's go! Stano. Da se vidi da idemo na polumaraton preko Drave. Žuti šešir je ovdje postavio reklamu za Kopački Rit trail. Nije loše. Dobar je taj žuti šešir. Sve bolji. Ciklisti. Hello. Hello. Hello, hajrá.
Mađarice mlade, pa još izgodne. Još malo pa donji Miholjac. Set. Evo prvi natjecatelj na biciklu. Oni su više rekreativno, ali svaka čast organizatora. Ajmo, maši. S obzirom da se mi tu malo i natječemo, ovo je prvi polumaratonac. Bravo. Hej. Prva žena. First woman. Bravo. Hej. Muški. Bravo. To. Bravo. Nećeš dati 5. Give me 5. Vedro, ne. Daj 5. Bravo, mali. Please. Thank you. Gosan Rodić. Tu lijevo. 5. Ajde. Da. Evo. Malo u Miholjicu kroz park. Kako je to lijepo. Međunarodna suradnja i organizacija. Hungarian and Croatia friendship in sport and rekreaciju. Donji Miholjac. Da. Dvorac. I malo gužve. Dobar dan. Dobar dan. Daj 5. Kaži, ja sam Vinko. To, hvala. Opa. Prva okrpa. Eto. Wow. To je to. Malo samo. Crnuti na skoro 7 kilometru smo. Downtown Miholjac. Evo drugih trkača. Da. Koji su mrvicu sporiji od nas. Idemo. Hello. Give me 5. Wow, tu ima ljepotica. Wow. Gledajte i to.
Lepo, lepo. Give me 5. Thank you. Hello, give me 5. Dobro je. Nisam najgori. Thank you. To. Samo jako. Da. Lepo ih je vidjeti. Posebno ove curičke. Give me 5. Thank you. To. Još malo. Let's go. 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 To. Još malo. Good luck. To. Ljudi moji, milina. To. Još malo. Hi. Yes. 3. Hello. Još malo. I to je to. First hike, bike and run. Go. Biciklisti prolaze. Prekrasan događaj. Beautiful event. Malo je monotono na stazi, srećom prolaze ovi biciklisti. For better video. Hello, good luck. For better video, I need more people, woman, child, but no problem. Enjoy it. Bicikliste. Još biciklista, more bicycles. Vraći se. Return. Da. Burton Port. To je to. Ajmo biciklisti. Hello. I'm from Croatia. Yeah. Good luck. Prolaz. Free. Border without no limit. Drava river. Rijeka Drava.
half of river Drava is borderline between Hungary and Croatia. Most important stuff, no more Russian soldier on the borderline. Russian, go home. No more. Thank you, European Union, for this race. And beautiful day. Wow, my English is not so good, ali mislim da ste razumjeli. Najvažnija stvar u ovom prekrasnom danu na ovoj utrci je da je prolaz slobodan i da nema više kontrola, nema Rusa. Zato me čudi da neki u Mađarskoj navijaju za neke debile. To je pomalo nevjerojatno. Ali šta da se radi? Uvijek ima kretena. Ali je mnogo lijepa. Naši volonteri, redari. Nezainteresirani su malo, ali tu su za nas. Svaka čast. Regulacija. Idemo lijevo. Finally, we go left. Voda. Én már visszafelé jöttem, már visszajöttem. Téged keres. Olyan gyorsan átjött a hídon. A kereszteződésből reći da je jako vruće. Vodotoranje nije kao onaj u Vukovaru, ali je simbol njihovih gradova i prepoznatljiva. Kao baklja. Ono znate gdje ste. Bandere i vodotornjevi su vrlo karakteristični. Za razliku od naših ustava, njihove izgledaju održavane, čiste, uredne, pofarbane. Sad Boga pitaju da se koriste. Melioracija. Boring time. I am alone on this beautiful trail. Ne znam kako se kaže nasip, ali asfalt na nasipu je prva liga. Preljepo. Malo je monotono i dosadno jer nema drugih, ali skoro 13 km. Biće to dobar trening. Yes. Köszönöm. Hvala. Učimo malo mađarski. Bilo bi bolje učiti s nekom Mađaricom. Ljubiti se, maziti. Reći koji put Saraklek. Give me one more time, please. Can I kiss you? A ona kaže yes. Da. Samo ti maštaj, magarče. Hello. Hello. Hello, cukor? No, thank you. Köszönöm. No, thank you. No. Köszönöm. Je. Žena nudi sol, ako sam dobro razumio. Hát tudom, hogy milyen rossz.
ženskica vozi traktor. I mobitel u ruci. Eto, moderna vremena. Žetva kukuruza je u punom jeku. Prevruće je danas i moram priznati da je ovdje prelijepo. Sve je skockano, uređeno, pokošeno. Dobri su ti Mađari. A tek Mađarice. Okrepa je na 16. kilometru. Tu imaju ribiče. Aha, hello. Water. Okrepa ili ti water station. Wow. Pakleno je vruće. Znači, nisam očekivao ovo. Prevruće. Wow. Šteta što ovaj most nije dovršen. Constructor not finish the bridge. Let's go. Bravo. Evo je lijepo vidjeti svih vrsta boja. Prekrasan dan. Izmamio je gomilu biciklista. Šteta što ne sudjeluju svi na utrci. Pogledajte ih. Samo prekrasno. Još biciklista. Ovi imaju brojeve. Milina. Još biciklista. Hej. Ojra. Most preko nekog njihovog županijskog kanala. It's too hot. Hot. Water station. Wow. Miša Nicinger. 2137. Köszönöm. Volonteri. Još 600 metara do cilja. Nagyon ügyes, malo vjetra. Finally wind. Wow. Prokuhao. I ne da mi se. Kako sve znaš. Znate kako se kaže?
Ono što je bilo daleko, došlo je blizu. Hvala, thank you. Da, malo sporije. Taj sam. És Mészáros Rita a következő vezető. Ő is a kutatásunk. Jaj! Rita tehát a Köszönöm. Sisni stop. Megcsök Tamás. A félmaratonokával csak 12,4 km. Odlično. Malo je prevruće, ali eto, stigli smo do cilja. Znači, nažalost ja uopće ne znam kako se ovaj park zove, ali je polumaraton lijep, dobro organiziran, pa evo vidite i dobro posjećen, planinari, biciklisti, kraća utrka i dulja utrka. Svi su se zabavili. Znači ovako nešto postoji još na dionici Barč-Virovitica, polumaraton. Ja sam prezadovoljan. Ko zna, možda dođemo opet, ali prevruće je danas. Za trčanje, naravno. Eto, tako je to na okrepama. Bilo dobro? Pa je, samo mi je vruće. Da, jebi ga, vruće. Ne mogu se, učinilo se teško na sve stvari. Da. Bravo. And thank you for the helping with my son. For the next week. One picture, please. Félmaratoni távon, célba érkezés lesz nem sokára, Apáti Veronika. And finally smile. Félmaratoni távról is érkeznek, folyamatosan kérem szépen, folyamatos a beérkezés. Teljesítője mind a 6 alkalommal ott volt. Át a Dráván félmaratonnál is lehet hasonló kezdeményezés, csak mondom a szervezőknek és Zolinak. Tehát az első az tuta, a folytatást még majd meglátjuk. Tehát Bogdán Zoltán a célban. Ótus László a célban nem sokára, a félmaratoni távon. Dobar razglas. 2,5 kilométer teljesítéssel Kálmán. Ilyen személyében itt a Cjelovitu. Dobre su Mađarice, ali dobre su ove Hrvatice. Go, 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 go! Go, go, go! Go, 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 go! Do. Sam. Let's go. I'm. Malo se on pretoplo obukao. Joj, majko Bože. Let's go. Sad ćeš ti grudnjak. kapott ki az Alex, mert úgy sok kilométereken van, már sokáig Мировой крестик.
Hát egy 20 kilométerig, igen. Majdnem 2 óra vagy. Nekem nem volt extra 1 óra 53 perc. Nálunk a rendszerben Ajmo, evo još malo! ti semmiképp ne menjetek el, azt szeretném kérni. Prijeđi tu crtu. Sad možeš ugasiti sad. 6,5 kilométeren tehát hallgatom. Evo da te snimim malo. Tamo mi se kamera ugasila. Az első pedig jó. Sva si mi zgodna. Jedno što nisi brza. Ali muža sam ti vidio. I skoro smo se izljubili. 81, 81. Što je proglašenje? Pazi, smaj. Proglašenje, čekamo. A sad je već živnula. Zaš je živnula. Vi ste polumaratonka je. Ne, ja sam maratonka. Vi ste maratonka. Félmaratoni távjának Još malo, čekamo proglašenje. akinek a legjobban tetszett a pálya a mai napon. Meg a Peri! Tippő Varga Nikoletta! Tehát az Dráván első alkalommal megrendezett félmaratonon Tippő Varga Nikolettának tetszett legjobban a fél. Smile. Köszönöm. Prva a druga je bila crna. Da, to je. Nekog gazela će. To ide na story. Pavičić, jasna. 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 Finally. Hagyományos már nem rajtunk múlik, úgyhogy gratulálok mindenkinek, és külön köszönet a szervezőknek, elképesztően sokat dolgoztak itt a háttérben, amit ugye ilyenkor mi nem látunk a mai napon, úgyhogy egy nagy tapsot kérek a szervező házigazdáknak és a Dráván Nemzeti Parknak, és hogy lehetővé tették azt, hogy ma itt legyünk. És nem is húzom a szót, én akkor elkezdeném a szeretnék hirdetést, és fölkérem most a Szilviát, a Dráván Nemzeti Park, a környezeti nevelési osztályvezetőjét, hogy adja át a díjakat. Jakub? A másik nevére Faxer Erika. És közelállt aktívan hozzá Zászlóhoz. És az első, ha itt lenne, Mikó Margarita az első kettő hölgy közé állna, hogy ezzel majd a Domogul képe jó, azt kérem majd mindenkitől. Ő nincs itt a Margarita, hogy elvisszük majd. Nincs itt. Tehát Bőrjei Eszter, Faxer Erika és Mikó Margarita a leggyorsabb táv. A bőrközi országok tudás a férfiaknál harmadik helyen végzett Szijjártó Kristóf, második helyen Gáspár Béla Zoltán, és itt a futamot megnyerte Mészáros András. Két szűközétől a lépcsőre egy fokkal följön. Szuper. Tehát Szijjártó Kristóf, Gáspár Béla Zoltán és Mészáros András. Elnézett Csordás Monika. És a futamot megnyerte Andrus Mónika. Na, vigyorlányok. Andrus Mónikákról megy egy építőhelyre, és akkor elvégzett Fekete Dávid. Fekete. Znaš što znači fekete? Ne, crno. Crni David. Fekete je crno. És a futamot megnyerte Szabó Dániel. Például úgy van,
Tehát Szegeden elvitolunk, vagy Tamás és Szabó Dániel. Nézzetek a fotósokra. Gdje je treći? Gdje je treći? Samo dvoje. Nemaju treći. Ha? Nemaju treći. Kako se zove ovaj polumaraton koji ste trčali? Szerintem jól érezték magukat, hogy sem lesz eredményhirdetés. Az utolsó dolgok volt, hogy a félmaratoni táv, a 21 és fél kilométer, ezeket 21 és fél kilométer volt a mai táv, át a Dráván félmaraton távján. A hölgyekkel kezdjük, és mi a szervezők megbontották az 1979. január 1 előtt és után születettek középen. Pavicic, jasna? Jasna. És a futamot megnyerte Perjás Noémi. Gdje je taj treći? Prvi. Gdje je prvi? Ko je prvi? Középen, úgy. Noémire elmondom, hogy abszolút harmadik helyzetként érve egyébként a filmalaton mezőnyben. Hogy Alexi és Tango is csomóra előztek. Harmadik helyen végzett, tehát a filmalatoni távon. Ne, nego se makneš. Mandaló Katarina. Ko je sad? Kategorija? Várunk. Fotók készülnek, amíg várunk Karolina. Kategorija? Katarina. Várunk. Jasna Blavičić. Third. Ok, onda opet moram. Try again. One more time. One more time. Zbunjeno si. Slabo ti to ide. Oké, következő dobogó az Átadráván 21 és fél kilométer 46 éves kortól. Nemoj pobjeđivati tako često. Mandaló Katarina. És a futamot megnyerte Csönyei Nelly. To su kategorije. Katarina, Brigita i Nelly. Ono je bilo ukupno. Ono je bilo ukupno. Ma nije ukupno, pa kako? Bravo. Popeo na to, da budeš više. Eno prvo. Tehát Miša László, Rözsics, Megán, bocsánat, és Oleg Alexi. Bravo. Hoćeš da ti ja smetam? Sad sam te vodio i zapiši. És akkor az Ne, utolsó ti ne dobogó. možeš. Pa ti si na postolju. Kako ste vas troje na postolju? Harmadik helyen végzett Čime ste vi to zaslužili? Ha? To zato što ste iz Donjeg Miholjca? Slikao sam vas. Ispali ste dobro. Második helyen Jéges Varga Ferenc. Dignite majicu sad, moja. Stari si. És a futamot megnyerte, abszolút első lett 1.23.48-as idővel. Tampori Csongor! Nekik egy hatalmas tapsot, neki el kellett mennie, vonatjegye volt Budapestre, ahogy nem ért volna el, de abszolút első kételképesztő teljesítménye volt Csongornak, tehát a férfi dobogó Csötei Csaba, Jeges Varga Ferenc és Tampori Csongor. Ona je iz Donjeg Miholjca. Ovo je Veronika iz Pečuha, Budimpešta. Veronika from Hungary. Nice to meet you. Ha itt vagy Tibor, Heider Tibor, aki a legrutinosabb versenyző volt, az Átadráván félmaraton első rendezvényén a mai napon Szabolcsán. Tehát Heider Tibor és Takács Szalán Most younger and most older. az elismerést most megkaptátok, és az utalvány is érkezni fog. A Büki Nemzeti Park feljárása tehát egy olyan, mint belépő. Imaš majicu kod mene? Manestiri.